Hozzon vissza is egy kicsit. Láb. Két, van, kettő. Két mi vége van. Ja, igaz. Most. Blokkod és vissza! Blokk vissza! Én ott láttam az oldalt. Akkor láb. Innen nekem úgy nézett ki, hogy az oldal lenne. Az a pajzsot igen, pajzsot lehet cserélni ugyanarra a körre, van helyzetben csak a saját. Jó, de miért az nem mindegy, mekkora pajzsa van. Igen, ő ragadt. Nem volt. Mi? A lábon. Vagy a fej? A láb hamarabb volt. Kinek volt előbb a láb? Daninak? Igen. Akkor végeredmény 7-3-6-8. Dani nyert túl.